Püspöki palota udvarában egy csoportja. Szent Anna tó. Igen? Az majdnem 1300 méter. És akkor onnan le lehet ereszkedni ilyen szerpentinező turista úton, amit a térképen itt a tó, mint a Szent Anna tó, csak a vulkáni kitörések során ennek a tónak a tetejére egy ilyen hamuréteg rakódott rá. Erre a hamura aztán szépen megtelepedett a moha. Csíksornyúi kegytemplom, zarándokhely. Egy részlet a kapuból. Erdélyi kapuk. Itt vannak Erdély legöregebb kapui. Tamási Áron síremléke, Farkaslakán.